épületek felújításánál gyakran kérdés, hogy nem elég tudatossággal foglalkoznak a hőszigetelés kérdéskörével, azaz nem komplexen szemlélik a feladatot. Tehát ha van egy épületünk, amin ablakok vannak, és erre aztán valamiféle homlokzati hőszigetelést helyezünk el, akkor ne álljon, ne merüljön ki ebben ez a felújítás, hanem gondoljunk az épület többi részére is. Hiszen ha van egy ember, akkor ő se csak kabátot vesz, és nadrág nélkül, sapka nélkül rohangászik, hanem a teljes testét be kéne, hogy borítsa a kabát, vagy a sapka, vagy a védelem, vagy a kesztyű, vagy a csizma. Tehát kompletten itt is fel kell öltöztetni az épületünket. Tehát a tetőre is kell kellő vastagságú hőszigetelést helyezni minden irányba, és ezek folyamatosak legyenek, hiszen ha rést hagyunk, akkor ott bemegy a hideg, vagy kijön a meleg, és az ablakokra is ugyanígy igaz, hogy az ablak cserére is figyelnünk kell, tehát nem csupán a hőszigetelés cserére és az ablakra befordítása, hanem az ablak cserére is rendkívül fontos, hogy legalább közel hasonló tulajdonságokkal bírjon. Ugye a padlóban már kicsit nehezebb dolgunk van, hiszen a házat nehéz fölemelni utólag, viszont a padló hőszigetelésből padlóba lehet belülről hőszigetelést tenni, és az alaptestek oldalát is bizonyos helyzetekben be lehet hőszigetelni, tehát erre érdemes figyelni. Ugye teljesen alulról még azért tud kihűlni az épület, tehát lehetnek itt hőhidak bizonyos szinten, de azért próbáljuk meg kellő tökéletességgel ezt megoldani. Új épületnél nyilván egyszerűbb, hogy ez a hőszigetelés vonalvezetés ez folyamatos, de ilyen felújításoknál ez csak többé-kevésbé tud folyamatos lenni. De minden esetre így törekedjünk rá, és mindenképpen komplexen kell szemlélni ezt a dolgot, hogy az ablak cserétől, a lábazat hőszigeteléstől, a padló hőszigeteléséig mindenre kell gondolnunk, és akkor ha megnézzük, most ez egy kellően fölöltöztetett ház, mint ahogy egy kellően fölöltöztetett ember tud csak a hidegben boldogulni, úgyhogy az ember mint erre a házat is hasonlóan kell fölöltöztetni, és nem csupán részlegesen egy-egy helyet, csak a tetőt, csak a falat, csak az ablakot, csak a padlót, hanem mindezeket együtt élve, tehát a komplexitás jegyében nagyon fontos, hogy így végezzük a hőszigetelés és felújításainkat.